Igen, aha. Igen, hát nagyon sok könyvünk van, nagyon sok kötelező olvasmányunk van már. Most már nagyobb helység kellett, hogy... Na most vissza már, most nem kérünk többet, mert ez is volt. Lakik vagyunk, mi is hozzájárultunk. Most igazán egy könyvtárat kell adni rendszeresen. Hát mondjuk, hogy nagyjából azért tudjuk, hogy mi jól van, mert a kötelező, mert az iskola ennyi történelmet. Azért nincs beruházni, mert nem tudom, minden hétvégén van nagyon. És... Minden hétvégén hát meg pingpongoznak, már pingpongoznak. Kártyáznak esténként. Ha valamire lelki a foglalásra, akkor mert ami szórakozási lehetőség volt, az csak a ital volt, az semmi más nem volt. Az már nem vezető. Volt egy fotó, van egy ilyen lépcsőség, szóval Hát van a két szalók, reméljük, hogy... Hát ez az, hogy 10 éve alakulna valamivel. De az az első, hát akkor miről látunk? Nehéz össze. Egy rendezvényre nehéz megnyitni az embereket. Ezt ugye akkor is mondtuk, hogy... De most már talán már belátják, már egyébként nem. annyi ellenségünk. Nem könnyű példát mutatni, ugye? Nem könnyű példát mutatni. Mert mindig sokan azt mondják, hogy az érdekek mozgatják a másikat, és közben elegendő csak azt mondani, hogy csak valami jót akarunk csinálni, és mégis olyan nehéz elindítani valamit. Igen, meg az, hogy miért nem csinálják meg, de hogyha azt mondjuk, hogy ugyan már adományból, hogy kapjunk össze egy kis pénzt és csináljuk, mint egy falunak vagy egy majálisra is, az is nagyon nehéz, mert mit akarnak. De aztán már mikor megy a műsor, meg az élőzene, meg minden, azt imádják el. Részt venni viszont már szeretnek.